No, hát sziasztok srácok, a mai videó arra fog szólni, fogom folytatni azt a kis sorozatomat, amit abba hagytam, de tudjátok, hogy az a sorozatom lényege, hogy följussak Legendary-ig, a Shelly-től, Legendary-ig, és, ja, ugye, még mindig az elitnél tartok, hogy örülök, szóval, hanem, és ide felmegyek, igen, bemegyek ide, ugye, jó, mi fenét? Ezt így elmegyünk ide a kis úrásba szásra, azt erre, azt így vagyunk srácok. Na, szóval, így Juju van velünk, hogy akarjátok, hogy a kis akkomorodó is lehet videó. Szia, Kró! Nem, szia! Haj, dögölj! Nem meg! Most meg fog is jó, nem dögöl meg! Aztán ennyi volt, mi ez a bot? What the fuck? What the fuck, man? Szia! Hello, bro! Hagyjál békén, jó? Én inkább azt ajánlom, hogy hagyjátok engem itt. De mi van a kontrollal? Hallod? Mi van itt a kontrollal? Mi ez? De mi a fa? Bebagolt. Halljátok? Az meg. Mi a